szevasz. Na, nem kéne csinálni egy műsor De. szerintem. Hát jó van. Na, sziasztok, hát is itt vagytok. Meg lesz az új műsorunk. Megcsináltam, igen, megcsináltam. Sajnos ez nem igaz. Megcsináltuk a műsort. Hát, nagyon durex lesz. Ezzel a telefonnal. Te meg gyere már közelebb. Telefonnal. Most telefonnal csináljuk meg, Igen. de meg lesz kamerával is. No, szóval ott tartottam, hogy ez jó műsor lesz. Szentesbe fogunk járkálni, és bakeráljam a Jó, valamit. Ne csak én a leszek. Szentesbe fogunk járkálni. Hova is megyünk még? Várjuk. Igen, oda is majd átmegyünk. Nem csak Szentesre maradunk. Szegedre is átmegyünk. A videósunk Dancsó Dorina, illetve Dancsó Dorina. Hát ez úgy fog kinézni, hogy két hülye gyerek fog mászkálni Szentesbe. Én vagyok a jól öltözött szexi fiú. Ez meg lesz a gyerek. Na. Nem igaz. Ő meg a sportosabb. Úgyhogy lesz benne persze komoly részek is lesznek benne, de azért ne várjatok tőlünk sok komolyságot. Hát azért Az úgy nem fog összejönni, tehát azért ez nem az lesz. Akarunk még majd? nem tudom. Szerintem így most ennyi. Ennyi. Úgyhogy számítsatok arra, hogy majd én fogom sokat lökni a sódert, nem csak ő, úgyhogy jön egy kocsi is közben. megdöglünk, arrébb megyünk. Úgyhogy köszönjük szépen, várjátok tovább, ez most az intro, és következik majd a műsor. Sziasztok!